Sziasztok, Csökőmarcel Kristóf vagyok, beszeretném mutatni a motort. Ez itt egy Puck Maxi kis motor. Elég jó állapotú motor szinte. Nagyon gyönyörű. Azt kell róla tudni, hogy kisebb hibái vannak. Ha egy picit bemelegszik, egy picit, de olyan egy pár szólál. Ez itt a fék, az első. Ez az indítója. Úgyis el lesz indítva. Megyünk itt egy kört az udvarba. Ott vannak a postagalambok, a galambjaim. Díjnyertes postagalambász vagyok. És még szeretem a tűzi játékokat is. Arról majd 28-án videózzok. Egyébként 18 éves vagyok. 18 éves. Most múltam 18. Pont tegnap Mikulás hozta nekem ezt az ajándékot. Mit szóltok hozzá? Na. Fel kell venni elsőnek a pedált. Nyomni kell, mert akkor nem indul. Nem. És nem. És nem. Dúl csak egy kicsit. Kes. Rajt. Nehezen indul, mert hideg is van. Hideg van aztán. Tessék. Nehéz, de megpróbálom kamerázni. Szóval. Hát nagyon nehéz. Menjek most vele egy kört, aztán... Nem. Na. Ennyi lenne a motoros videónkból. December 28-án találkozunk a tűzijáték videóba. Sziasztok!